dragi učenici, dragi roditelji, nadam se da niste još toliko umorni da ne možete još izdržati jedno 5-6 minuta. Naime, slijedi uručivanje Vukovih diploma, znači najvećih priznanja koji može da osvoji učenik osnovne škole. I ove godine imamo dosta učenika koji su to zaslužili. Već ste čuli da uslov za dobijanje Vukove diplome jeste skroz odličan uspjeh tokom školovanja, a to nije dovoljno. Neophodno je da učenik ima i značajna postignuća iz takmičenja, i to verifikovanih takmičenja koje organizuje Ministarstvo prosvete, i to najmanje 3. mjesto na opštinskom nivou. Oni učenici koji će sad biti nagrađeni Vukovom diplomom, te rezultate su do daljnjeg i do kraja svi ispunili. Kedves melekkom ugyan, még egy 5-10 percnyi feladatunk van. Tudniillik kellene adni a diplomákat, azokat az elismeréseket, amelyek a legjobb tanulókat illetik meg. Ahhoz ugye, hogy valaki diplomát kaphasson, nem elég, hogy szintítő tanuló volt az általános iskolában, hanem verifikált, tehát hitelesített a minisztérium által szervezett tanulmányi versenyen legalább 3. helyezést kell elérnie községi szinten, de az se baj, hogyha ennél magasabb helyezést ér el. Na most mi azzal dicsekedhetjük, hogy számtalan olyan tanulók van, aki körzeti, sőt köztársasági szinten is helyezéseket ért el, tehát most átadnánk a diplomákat. Malo ćemo promijeniti redoslijed, pa nećemo početi sa uspjim jedan, nego ćemo od nazad, pa ćemo uručiti Vukove diplome za učenike úsznak učenike. Kicsit megfordítjuk a sorrendet, és most nem a 8-1-tel, hanem a 8-4-tel kezdjük, és a 8-4-ből 2 tanulót kérek majd a színpadra, akik Vukovat kaptak. Az egyik Takács Ernő, másik tanuló, 8-4-re Beretka Kornél. Következik a 8-3, ahol a legtöbb díjas van ebben az évben. Sorban Nagy Imre. Következő tanuló Kinka Tamás. Meggyőző fölényben vannak a fiúk, Topolcsányi János a következő. A 8-3-ból, aki szintén díjas, Tóth Zoltán. Természetesen a 8-2-ben is van díjas, méghozzá ott is fiúk, Albert László. Másik pedig Fábián Dávid.
Malo ćemo popraviti prosjek jer preovladavali su dečaci, a sad će jedna lipa devojka da dođe na pozornicu, Komboša iz Ušica.